Te is rendszeresen tapasztalsz lábaidban görcsöket az éjszaka során? Nem vagy egyedül. De mi van, ha a valódi gyógyír nem a gyógyszeres szekrényedben, hanem a tányérodon keresendő? A különböző lábgörcsök nem csak bosszantóak, hanem fájdalmasak, kimerítőek és sokszor félreértett problémák. Mit szólnál hozzá, ha azt mondanánk, hogy léteznek egyszerű, ízletes ételek, amelyek természetesen nyugtatják az izmokat, javítják a keringést és segítenek abban, hogy görcsmentesen tudj aludni? A mai videónkban bemutatjuk a 10 legjobb kutatások által támogatott ételt, amelyek segítenek megelőzni a lábgörcsöket és megőrizni a lábak erősségét, egészségét és mozgékonyságát. Néhány ezek közül már valószínűleg most is ott van a konyhádban, mások pedig talán meglepnek majd. Banán. Miért tartják a banánt az egyik legjobb ételnek a lábgörcsök megelőzésében? A banánt gyakran nevezik a természet elektrolit pirulájának, és nem véletlenül. Rendkívül gazdag káliumban, amely kulcsfontosságú ásványi anyag az izomösszehúzódások és az idegjelek szabályozásában. Az alacsony kálium szint az egyik leggyakoribb oka a fájdalmas lábgörcsöknek, különösen éjszaka. Az időseknél, akiknél az izomtömeg és a hidratáltság természetes módon csökkenhet az életkor előrehaladtával, a banán kényelmes módja lehet ennek az egyensúlynak a helyreállítására. Hogyan segíthet pontosan a kálium a görcsök csökkentésében? Amikor a káliumszint csökken, az izmok túlérzékennyé válhatnak az idegi impulzusokra, ami önkéntelen összehúzódásokhoz, azaz görcsökhöz vezethet. A kálium a nátriummal és a magnéziummal együtt dolgozik, hogy nyugodtan és rugalmasan tartsa az izomrostokat, ne pedig szorosan. Egy közepes banán körülbelül 400 mg káliumot tartalmaz, ami jelentősen hozzájárulhat az egészséges izomműködés fenntartásához. Merül fel a kérdés, minden banán ugyanolyan káliumtartalommal és előnnyel bír? Nem egészen. A nagyobb vagy érettebb banánok általában több cukrot tartalmaznak, míg a kisebb vagy kissé zöld banánok több ellenálló keményítőben gazdagok, és lassabban emésztődnek. Ez ideális választás lehet a vércukorszabályozás szempontjából is. Ha cukorbeteg vagy figyelsz a szénhidrátokra, válasz kisebb, szilárdabb banánokat, amelyek még mindig biztosítják a szükséges káliumot, anélkül, hogy nagy cukorszintemelkedést okoznának. Segítenek-e a banánok mind az izomgörcsök, mind az idegi diszkomfort ellen? Igen, míg a kálium elsősorban az izomösszehúzódásokat támogatja, a banánok kis mennyiségben tartalmaznak B6 vitamint is, amelyek szerepet játszanak az idegfunkciókban. Ez különösen hasznos lehet azoknak az időseknek, akik bizsergést, enyhe neuropátiát vagy nyugtalan lábakat tapasztalnak a görcsökkel együtt. Merül fel a kérdés, hogyan érdemes a banánt beilleszteni a napi rutinunkba. A banán sokoldalú és könnyen emészthető, ideális reggelire vagy uzsonnára. Könnyen belevághatsz egyet az apkásádba, túlmixokba keverhetett spenóttal és görög jukkúrttal, vagy párosíthatod dióval vagy más magvakkal, így egy izombarát, kálium, fehérje és magnézium tartalmú kombinációt kaphatsz. Végezetül vannak-e kockázatok a banán fogyasztásában a görcsök megelőzése érdekében? A többség számára a banán biztonságos és jótékony hatású, azonban azoknak az időseknek, akik krónikus vesebetegségben vagy nagyon magas vércukorszintben érintettek, óvatosnak kell lenniük, mivel a túlzott káliumbevétel vagy a természetes cukrok problémákat okozhatnak. Avokádó. Kezdjük az elején. Miért hatékonyabb az avokádó, mint a banán a lábgörcsök megelőzésében? Bár a banán a kálium egyik fő forrása, az avokádó csendben felülmúlja ezt mind kálium, mind magnézium tartalmával, két alapvető ásványi anyag, amelyek fontosak az izomfunkciókhoz. Egyetlen avokádó több káliumot tartalmaz, mint egy banán, ráadásul egészséges zsírokkal támogatja az ideg- és szövetegészséget, és csökkenti a gyulladásokat is. De vajon hogyan támogatják az avokádóban megtalálható egészséges zsírok az izomzatot? Az avokádó gazdag egyszeresen telítetlen zsírokban, amelyek segítenek csökkenteni a szervezetben a gyulladást. A gyulladás pedig az egyik fő oka az izomfeszüléseknek és az ideggyulladásnak. Ezek a zsírok segítenek az A-vitamin, különösen a D-vitamin felszívódásában, amelyek nélkülözhetetlenek a kálcium szabályozásához és az izomösszehúzódások irányításához. De akkor a kálium vagy a magnézium is ugyanolyan fontos a görcsök megelőzésében. Abszolút, a magnézium természetes izomlazítóként működik, segítve az idegi impulzusok túlzott ingellésének megelőzését, amelyek görcsökhöz vezethetnek. Az emberek gyakran hiányt szenvednek a magnéziumból,
Viszont az avokádó bevitele segíthet helyreállítani ezt az egyensúlyt, így enyhítve a különböző görcsöket. Segíthetnek-e az avokádók az ízületi fájdalom vagy ízületi gyulladás kezelésében? A rövid válasz: igen. Az avokádó zsírtartalmában található fitoszterolok és antioxidánsok, például a lutein, segíthetnek csökkenteni az ízületi gyulladást és a merevséget. Kifejezetten előnyös lehet azok számára, akik lábgörcsökkel és ízületi gyulladásokkal küzdenek. Vajon hogyan érdemes az avokádót beillesztenünk az étrendünkbe a maximális hatás érdekében? Az avokádó egy rendkívül sokoldalú szuperélelmiszer, kenhetett teljes kiölés pirítósra, turmixba rakhatod, vagy salátákban is használhatod. Párosítva kálciummal vagy magnéziumban gazdag ételekkel szinergikus hatást érhetsz el. De vajon vannak-e hátrányai az avokádó rendszeres fogyasztásának? Mivel kalóriadús, a mértékletesség fontos, különösen azoknak, akik figyelnek a testsúlyukra. Emellett magas a kálium tartalma, így vesebetegeknek érdemes konzultálniuk orvosukkal, mielőtt gyakran fogyasztanák. Végül, de nem utolsó sorban, hogyan viszonyul az avokádó más görcsmegelőző ételekhez? Míg sok más forrás a káliumra vagy a magnéziumra koncentrál, az avokádó egy komplett csomagot kínál. Kiegyensúlyozott mennyiségben tartalmaz elektrolitokat, gyulladáscsökkentő anyagokat és szívbarát zsírokat, így az egyik legjobb természetes módja a lábgörcsök megelőzésének. Spenót. Miért emelkedik ki a spenót a leveles zöldségek között a lábgörcsök megelőzésében? A spenót nem csak egy egyszerű zöldség, hanem egy valódi tápanyagbomba, amely magas magnézium tartalommal és természetes nitrátokkal látja el a szervezetünket. Ezek a nitrátok segítenek növelni a vérkeringést, különösen az alsó végtagok irányába, ahol gyakran éjszaka jelentkezhetnek a görcsök. De vajon hogyan segíthetnek a nitrátok a vérkeringésben? A nitrátokat a szervezetünk nitrogénoxiddé alakítja, amely kitágítja az ereket és javítja a vérkeringést. Jobb vérkeringés esetén több oxigén és tápanyag jut az izmokhoz, így csökken a görcsök kialakulásának az esélye, a fáradtság, illetve javul az izomregeneráció is. De vajon milyen formában érdemes fogyasztanunk a spenótot? Röviden, a nyers spenót a legjobb választás lehet, mivel a főzés csökkenti az oxolátokat, amelyek akadályozhatják a kálcium és a magnézium felszívódását. Jó döntés lehet még, ha enyhén megpárolod egy picit. Segíthet-e a spenót az éjszakai lábgörcsöknél? Igen, a magnézium támogatja az izomlazítást és az idegrendszer kiegyensúlyozottságát. Mindkettő elengedhetetlen a pihentető alváshoz. Egy magnéziumban gazdag vacsora vagy könnyű spenótos esti snack segíthet megnyugtatni az izmokat, és csökkentheti a fájdalmas lábgörcsök kialakulásának esélyét. Jó választása a spenót azok számára, akik csökkenteni szeretnék a nátriumbevitelt. Abszolút! A spenót természetesen alacsony nátriumtartalommal és magas káliumtartalommal rendelkezik, így segíthet fenntartani az elektrolit egyensúlyt anélkül, hogy megemelni a vérnyomást. Hogyan lehet könnyen beilleszteni a spenótot az étrendünkbe? A spenótot turmixokban, omletben, levesekben vagy párolva lehet fogyasztani. Kombinálhatod például paprikával vagy citromlével, hogy növeld a vasfelszívódást és az energiaszintedet. Hogyan egészíti ki a spenót a banánt és az avokádót? A spenót a magnéziumra és a vérkeringést fokozó nitrátokra helyezi a hangsúlyt, míg a banán a káliumra, az avokádó pedig az egészséges zsírokra. Együttesen egy jól kiegyensúlyozott hármast hoznak létre. A banán gyors káliumellátást ad, az avokádó gyulladáscsökkentő hatással rendelkezik, míg a spenót a magnéziumért és a vérkeringésért felel. Tökmag. Hogyan befolyásolhatja egy kis tökmag a lábgörcsök elleni küzdelmet? A tökmag az egyik leggazdagabb természetes magnéziumforrás. Egy kis adag, nagyjából 28 g, majdnem a napi magnézium szükségletünk 40%-át fedezi. Ezért a tökmag az egyik leghatékonyabb természetes görcsmegelőző rákcsánivaló. De miért különösen hasznos a tökmagban megtalálható növényi alapú magnézium? A tökmag könnyen emészthető növényalapú magnéziumforrás, amely segít szabályozni az idegjeleket és az izomösszehúzódásokat, különösen a lábakban. Vajon segíthetnek-e a tökmagok az alvás javításában és a görcsök megelőzésében? Röviden a válasz igen. A tökmag tartalmazza a triptofán nevű aminósavat, amely serkenti a szerotonin és a melatonin termelését. Ezek a hormonok alapvetőek az alvás minőségéhez.
ezért különösen hasznos lehet azoknak, akik éjszaka felébrednek görcsök miatt, vagy nehezen tudnak visszaaludni. Jobbak-e a tökmagok, mint a magnézium kiegészítők? Az igazság az, hogy az étel alapú magnézium, mint amilyen a tökmag is, gyakran könnyebben felszívódik a szervezetünkben, és más jótékony tápanyagokat, például cinket, egészséges zsírokat és antioxidánsokat is tartalmaz. Bár a kiegészítők hasznosak lehetnek, a tökmag természetes, kiegyensúlyozott módja a magnézium növelésének. Hogyan fogyaszd a tökmagot a legjobb eredmény érdekében? Válasz sótlan vagy nyers tökmagot. Szórhatod zapkásába, jogkurtba, salátára vagy turmixba, és akár egy kanállal lefekvés előtt is elfogyaszthatsz, így segítve a görcsök megelőzését és az alvásod elmélyítését. Vajon segíthetnek-e a tökmagok más problémákban, például nyugtalan láb-szindrómánál vagy bizsergésben? Igen, a magnézium támogatja az idegrendszer egészségét, így a tökmag jó választás lehet a nyugtalan láb-szindrómában, bizsergő érzésekben vagy zsibbadásokban szenvedők számára is. Ráadásul gazdag gyulladáscsökkentő zsírokban, amelyek enyhíthetik az ideggyulladást. Végül, de nem utolsó sorban vajon hogyan támogathatja a már felsorolt élelmiszerek hasznosulását? Minden étel más és más kulcsfontosságú tápanyagot biztosít. A tökmagban koncentráltan megtalálható a nyugtató hatású magnézium, cink és triptofán, amelyek kiegészítik a banán káliumát, az avokádó zsírsavait és a spenót magnéziumát, támogatva az általános izom- és idegegészséget. Lazac és szardínia. Miért tartják a lazacot és a szardíniát az egyik legjobb élelmiszernek a lábgörcsök elleni harcban? Gazdagok omega-3 zsírsavakban, amelyek gyulladáscsökkentő hatásúak, különösen az izmokban és az ízületekben, ahol a gyulladás, a krónikus görcsök és a merevség egyik fő oka. Emellett magas a D-vitamin és a kálcium tartalmuk, amelyek alapvetőek az izmok és idegfunkciók fenntartásához, különösen az öregedő szervezetnél. De vajon hogyan segítenek az omega-3-ak a lábgörcsökben? Csökkentik a gyulladásos anyagok termelését, amelyek irritálják az idegeket és merevíthetik az izmokat. Az omega-3-ak kettős támogatást nyújtanak, csökkentik a gyulladást és a fájdalmat, így növelve a mozgékonyságot. Miért különösen hasznosak a szardíniák az alacsony kalciumszinttel küzdők számára? A szardínia, különösen ha a puha ehető csontokkal együtt fogyasztjuk, az egyik leggazdagabb természetes kálciumforrás. Mivel a kálcium az izom és az ideg összehúzódáshoz szükséges, és együtt dolgozik a magnéziummal és a káliummal, hiányuk görcsöket okozhatnak. Különösen jó döntés lehet azok számára, akik nem fogyaszthatnak tejtermékeket. Milyen szerepet játszik a D-vitamin a görcsök megelőzésében? A D-vitamin segíti a szervezetet a kálcium felszívódásában, és alapvető szerepet tölt be az izmok mozgatásában és az idegjelek továbbításában. Hiánya gyakoribb az időseknél, és összefüggésbe hozzák az izomgyengeséggel és a különböző görcsökkel. Milyen gyakran fogyasszunk lazacot vagy szardíniát? Hetente 2-szer ajánlott a zsírban gazdag halak fogyasztása. Egy adag lehet például egy grillezett lazacfilé vagy egy konzerv szardínia teljes kiölésű pirítósra vagy salátára téve. Ha a friss hal nem elérhető a közeledben, a fagyasztott vagy konzerv változatok is ugyanolyan hatékonyak lehetnek. És mi van, ha valaki nem szereti a halat? A halolaj kiegészítők hasonló omega-3 előnyöket nyújthatnak, de nem tartalmazzák azt a kálcium és D-vitamin mennyiséget, amit például a szardínia természetes módon tartalmaz. Alternatívaként az alga alapú omega-3 is jó választás lehet, de fontos, hogy kálciumban gazdag ételekkel párosítsd, hogy teljes mértékben kihasználhassd az előnyeit. Joghurt. Hogyan különbözik a joghurt más kálciumforrásoktól, például a szardíniáktól vagy a leveles zöldségektől? A joghurt, különösen a görög változat, könnyen emészthető és ízletes. Ideális azoknak, akik nem fogyasztanak elegendő kálciumot más ételekből. Sőt, sok joghurt tartalmaz D-vitamint is, ami fokozza a kálcium felszívódását, így természetes szinergiát teremtve. Hogyan lehet még hasznos a rendszeres joghurtfogyasztás? A joghurt magas fehérje tartalmú, segíti az izomszövetek regenerálását és az erő fenntartását. Emellett probiotikumokat is tartalmaz, amelyek javítják a bélflórát és támogatják a tápanyagok, például a magnézium és a kálium felszívódását, ezek pedig elengedhetetlenek a görcsök megelőzéséhez. A görög joghurt jobb választás az idősek számára? Alapvetően mindenki számára jobb választás.
A görög joghurt majdnem kétszer annyi fehérjét tartalmaz, kevesebb cukrot és több káliumot, mint a hagyományos joghurt. Sűrű, krémes állaga miatt jobban eltelít, és sokféleképpen felhasználható. Kombinálhatod magvakkal, bogyós gyümölcsökkel vagy mézzel. De vajon érdemes a laktózérzékenyeknek is fogyasztaniuk joghurtot? Sokan, akik laktózérzékenyek, jól tolerálják a görög vagy laktózmentes joghurtokat, mivel ezek alacsonyabb laktóztartalmúak és könnyebben emészthetőek. Emellett léteznek növényi alapú joghurtok, például mandula, kókusz vagy szója, amelyek kálciummal és D-vitaminnal vannak dúsítva, így hasonló izomvédő hatásokat eredményezhetnek. És hogyan segíthet a joghurt az éjszakai lábgörcsöknél? A kálcium szerepe kiemelkedő az izmok megnyugtatásában, különösen pihenés közben. Egy kis adag joghurt estére, esetleg magnéziumban gazdag feltétel, például tökmaggal vagy mandulával, segíthet ellazítani az izmokat és az idegrendszert, így könnyebben elalszol és élvezheted a nyugodt, pihentető alvást. Tojás. Miért hasznosak a tojások a lábgörcsök megelőzésében? A tojás kiváló minőségű fehérjében gazdag táplálék, ráadásul B12 vitamint is tartalmaz, amely alapvető az ideg és a vörösvértest képzésében, ezek pedig elengedhetetlenek az oxigén szállításához és az izommozgások irányításához. Elég-e a fehérje, vagy szükségünk van a tojás sárgájára is? A tojás fehérje gazdag fehérjében, és nem tartalmaz koleszterint, így szívbarát választás lehet azok számára is, akiknek magas a koleszterinje. Azonban a B12 és a D-vitamin, valamint az egészséges zsírok főként a sárgájában találhatóak. Segíthetnek-e a tojások az izomregenerációban vagy a fáradtság csökkentésében? Röviden a válasz igen. A tojás egy komplett fehérje, amely tartalmazza az összes 9 esszenciális aminósavat, amelyek szükségesek az izomjavításhoz és a regenerációhoz. Kétség sem fér hozzá, hogy a tojás biztosítja az építőköveket az izom gyógyulásához, erősítéséhez és a görcsök elleni védekezéséhez. És vajon mi a legjobb módja a tojás elkészítésének? Ha szeretnéd a tojást a legegészségesebb formájában fogyasztani, úgy mindenképpen a főtt változata lehet a befutó. Esetleg jó alternatíva lehet még a rántotta vagy a tükörtojás egy kevés olívaolaj hozzáadásával. Kókuszvíz. Miért nevezik a kókuszvizet a természet sportitalának? Mert természetes módon gazdag elektrolitokban, mint például káliumban, magnéziumban, nátriumban és kálciumban, amelyek mind elengedhetetlenek a megfelelő izomösszehúzódáshoz és hidratáltsághoz. És vajon hogyan viszonyul a sima vízhez vagy a sportitalokhoz? A sima víz létfontosságú, de nem tartalmaz elektrolitokat. Sok kereskedelmi sportital viszont tartalmaz hozzáadott cukrot, mesterséges ízesítőt vagy nagy mennyiségű nátriumot, amelyek nem ideálisak az idősek számára, különösen ha magas vérnyomásban érintettek. Ezzel szemben a kókuszvíz természetes, alacsony cukortartalmú és kiváló módja a hidratálásnak és a szervezet elektrolit egyensúlyának helyreállításához. A kálium a fő görcs megelőző ásványi anyag a kókuszvízben? Igen, azonban nem ez az egyetlen. Egy csésze körülbelül 600 mg-ot tartalmaz, többet, mint egy banán. Ráadásul gazdag még magnéziumban is, kis mennyiségben kálciumot és nátriumot tartalmaz, így egy kiegyensúlyozott ásványanyag keveréket ad, amely több ok miatt is segíthet megelőzni a görcsöket. Segíthet-e a kókuszvíz a gyógyszerek, például a vízhajtók okozta görcsök esetén? Abszolút! Sok 50 év feletti szed vízhajtót magas vérnyomás vagy szívproblémák kezelésére. Ezek a gyógyszerek gyakran okoznak elektrolitpusztulást, különösen kálium és magnézium hiányt, amelyek görcsöket válthatnak ki. Szerencsére a kókuszvíz gyengéd módja lehet ezeknek a pótlására. Merül fel még a kérdés, a nap melyik szakaszában érdemes fogyasztanunk a kókuszvizet? Mind nappal, mind pedig lefekvés előtt hatékony és jó választás lehet. Egy pohár kókuszvíz könnyű fizikai aktivitás után vagy este segíthet feltölteni az elektrolitokat és megelőzni az éjszakai görcsöket. Szintén jó lehet általános hidratálásra, vagy ha túl sokat izzadsz, illetve gyógyszereket szedsz, amelyek fokozzák a folyadékvesztést. És vajon mire érdemes még odafigyelnünk alkalmazását követően? A kókuszvíz magas káliumtartalmú, ezért azoknak, akik krónikus vesebetegségben vagy szívproblémákban szenvednek, érdemes orvosukkal konzultálniuk, mielőtt rendszeresen fogyasztanák. Édesburgonya. Miért tartják az édesburgonyát a táplálkozás egyik ritka gyöngyszemének?
Először is gazdag káliumban, magnéziumban és kálciumban. Mindegyikben, ami szükséges az elektrolitok természetes pótlásához, anélkül, hogy kiegészítőkre vagy feldolgozott élelmiszerekre kellene támaszkodni. Ezért ideális választás azok számára, akik szeretnék természetes módon feltölteni az ásványanyag készleteiket. És vajon hogyan viszonyul az édesburgonya a banánhoz káliumtartalom szempontjából? Meglepő módon gyakran ugyanannyi vagy még több káliumot tartalmaz, mint egy banán mérettől és elkészítéstől függően. Egy közepes méretű édesburgonya több mint 500 mg káliumot tartalmaz. Emellett gazdag lassabban emészthető szénhidrátokban, így segít stabilizálni a vércukorszintet is. Csökkenthetik-e az édesburgonyák a gyulladásokat? Igen, hiszen magas az antioxidáns tartalmuk, például béta-karotin és C-vitamin segíthet csökkenteni a gyulladásokat és az oxidatív stresszt az izmokban és az ízületekben. Ez különösen hasznos azok számára, akik ízületi gyulladással vagy öregedésből adódó izomfájdalmakkal küzdenek. Mikor érdemes fogyasztanunk az édesburgonyát? Bármikor fogyaszthatott, különösen vacsorára lehet jó választás, mert a komplex szénhidrátok és az izmokat nyugtató ásványi anyagok segíthetnek csökkenteni az éjszakai görcsöket és javítani az alvás minőségét. Párosíthatott például tojással vagy halakkal egy teljes értékű görcsmegelőző étel érdekében. Milyen elkészítési módok segítik a tápanyagok megőrzését? A főzés vagy a párolás a legjobb módszer, mert ezeknél a technikáknál a legkevesebb ásványi anyag vészel. A főzés során a vízbe kerülő ásványokat felhasználhatod levesekben vagy pörköltökben. Szólj rá egy csipet fahéjat vagy tálalás előtt egy kanál görög joghurtot. Ez egy tökéletes kombináció a kálium, kálcium és a fehérje maximális kihasználására. Mandula. Miért különböznek a mandulák más magnéziumban gazdag ételektől, például a spenóttól vagy a magvaktól? A mandula kiegyensúlyozott tápanyagprofilt kínál, gazdag magnéziumban, E-vitaminban, egészséges zsírokban, növényi fehérjében és kálciumban, melyek mind támogatják az izmok regenerálódását, csökkentik a gyulladást és javítják a vérkeringést. Hogyan támogatja az E-vitamin a lábaink egészségét? Az E-vitamin erős antioxidáns, amely védi az izomsejteket az oxidatív károsodástól. Különösen fontos az öregedő izmoknál, amelyek hajlamosabbak a gyulladásokra és a fáradtságra. Segít továbbá az egészséges vérkeringés fenntartásában, biztosítva az oxigén és a tápanyagok eljutását az izmokhoz, így csökkentve a görcsök kialakulásának az esélyét. Segíthetnek-e a mandulák a napi és az éjszakai görcsök megelőzésében? Igen. A mandula lassan emésztődő energia és ásványanyag ellátást biztosít, támogatva az izomfunkciót a nap minden szakaszában. Egy kismarék a délutáni szünetben segíthet megelőzni az aktivitás közben jelentkező görcsöket, míg néhány szem mandula lefekvés előtt, joghurttal vagy gyümölccsel párosítva segíthet az izomlazításban az éjszaka folyamán. Pörkölt vagy nyers mandula hatékonyabb a görcsök megelőzésének szempontjából. Mindkettő megőrzi a legtöbb tápanyagot. A nyers vagy szárazon pörkölt, sótlan mandulák a legjobbak a szív- és érrendszeri egészség szempontjából, valamint a görcsök megelőzésére. A sós vagy olajjal pörkölt változatok túl sok nátriumot vagy egészségtelen zsírokat tartalmazhatnak, amelyek ellentétes hatást válthatnak ki, különösen a magas vérnyomás esetén. Végül mennyi mandulát fogyasszunk naponta, hogy kihasználjuk az előnyöket anélkül, hogy túlzásba vinnénk? Egy kismarék körülbelül 15 darab mandula elég ahhoz, hogy jelentős magnézium és egészséges zsírforrásokat biztosítsunk, anélkül, hogy túl sok kalóriát vinnénk be. Te szoktad a listánkon szereplő élelmiszereket fogyasztani? Ha igen, milyen rendszerességgel? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett, amit a videónkban láttál, hallottál, és úgy gondolod, hogy tanulságos volt, akkor kérlek támogass minket feliratkozásoddal, hozd meg korábbi videónkat barátaid között is, illetve lájkolj minket. Ha pedig szeretnéd támogatni munkánkat, úgy megteheted a csatornatagságunk segítségével. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!